Sziasztok, én Ági vagyok, ez pedig a Kötéshorgolás Napló 72. epizódja. Köszöntelek benneteket itt a Kötéshorgolás Naplómban. Ez a mai epizód pedig nem más, mint egy digitális lenyomata annak, hogy mi mindent készítettem szeptember hónapban. Ha ez az első alkalom, hogy itt jártok a csatornán, akkor kérlek, iratkozzatok fel, jelöljetek be a kis csengettyű billentyűt, így YouTube minden egyes alkalommal értesítést küld a számotokra, amikor új tartalmat teszek ki. Ez a tartalom megjelenés általában 2 hetente szokott megtörténni szombatonként, ugye most kivételesen egy picit kitolódott ez a dolog, így most a 3. héten jön ez a videó, de erről egy korábbi epizódban már tájékoztattalak titeket, hogy ez így lesz. Ugyanis ma október 1-e van egyébként, amikor ezt a videót rögzítem, így tulajdonképpen egész szeptember hónapot fel tudom ölelni számotokra, és meg tudom mutatni, hogy mi minden készült el ebben a hónapban. Azt már most előre bocsájtanám, hogy nagyon-nagyon sok mindent sikerült most befejeznem. Ugye ezek nem feltétlenül olyan dolgok, amiket ebben a hónapban kezdtem el, de mindenképpen olyanok, amiket ebben a hónapban fejeztem be. Minden hónapban készítek egy összefoglaló listát a naplomban azokról a tételekről, amiket már befejeztem az adott hónapban, és én mindig a befejezett tételeket sorolom a kimenő fonalaimhoz. Tehát ahhoz, hogy lássam, hogy mennyi fonalat használtam fel, mindig az elkészült daraboknak a súlyát szoktam tulajdonképpen megadni a naplomban, és innen tudom, hogy mennyi fonalat fogyasztottam el. Tehát minden dolog arra a hónapra íródik be, amikor tulajdonképpen lekerül a tűimről, és nem akkor, amikor elkezdtem például. Ezt csak így az érdekesség kedvéért mondtam el. Egyébként ebben a hónapban már pont tegnap este gyorsan még összesítettem, hogy hogyan is állok ezzel. Azt már láttam a hónap közepén, hogy nagyon-nagyon jó kis hónapot fogok zárni. Tulajdonképpen ebben az évben az egyik a legerősebb hónapomat zártam. Ez most 2531 grammot jelent, ami elkészült tételeket jelent. És szerintem mindjárt bele is vágunk ebbe az egészbe. A legelején még gyorsan elmondanám, hogy mit viselek. Ez most egy geszterfonalas kendő, és a minta az pedig az Expression Fiber Arts-nak a Faded Blush kendő mintája. Ezt a 2 színt Eszter festette a számomra a Helsinki alapon, ami egy 100% szupervós gyapjú, egy ilyen high twist fonal. Nagyon-nagyon jó rugózása van, nagyon kellemes viselni, és tipikusan én ebben az őszi időben nagyon szeretem például így pólóra feldobni. A 2 szín, amiben nekem szerepel, az az Emerald, ez a zöldes változat, és ez a gyönyörű pettyezett sárga, ez pedig a Pocahontas, ez a Pocahontas szín, és ebből készítettem még, igen, idén tavasszal készítettem ezt a kendőmet. És akkor kezdeném is a legelső dologgal, amit befejeztem szeptemberben. Ez pedig nem más, mint hogy elkészítettem a Flóra pulcsimat. Ez a fehér pulóver már szerepelt egyszer, talán az egyik legelső januári vagy februári videóban, ugyanis ezt január 1-én kezdtem el horgolni. Ez a minta, ez a Laramie Loopsnak teszteltem még tavaly tavasszal egyébként, akkor egy rövidujjas felsőt készítettem belőle, és volt ez a gyönyörű fehér fonalam, még a pletáról, volt belőle fél kiló, 10 gombócom. Ez ugyanis egy ilyen nagyon-nagyon érdekes fonal, hogy ilyen akril, gyapjú, pamut, lurex, nem tudom most így mennyire veszi, talán egy kicsit most kezd fókuszálni, akit akarom az arcot. Látjátok benne ezeket a finom kis lurex szálakat, és én egy ilyen nagyon szép, nőies, fehér pulóvert képzeltem el ebből a fonalból. És elég sokat tipródtam rajta egyébként az elején, hogy én ezt most kössem, vagy horgoljam, vagy mit is készítsek belőle, mert nagyon-nagyon tetszett volna egyébként egy kötött változat ennek a felsőnek, de végül úgy döntöttem, hogy mindig is annak a pólónak a pulcsi változatát is meg akartam horgolni, eleve
a tesztfelhívás egy ilyen gyönyörű fehér fonalból készült, tehát nagyon adta magát az ötlet, hogy akkor ezt a fehér fonalat erre a pulóverre fogom elhasználni. A minta tehát nem volt számomra ismeretlen, viszont nagyon-nagyon elakadtam a mellrésznél, amikor már leválasztottam az ujjakat, ugyanis akkor ott már gyanús volt, hogy sokkal-sokkal több fonalat eszik meg ez a minta, mint az ajánlás. Pedig megcsináltam hozzá a horgoláspróbát, és azt szerint elkezdtem horgolni az adott méretet, és láttam, hogy egyszerűen nem lesz elég. Ugye nagyon-nagyon sokat szenvedtem vele, szerintem ezt az akkori videóban be is mutattam, hogy elkezdtem az ujját is meghorgolni, félbehagytam a testét, hogy lássam, hogy alakul, de rettenetesen ette ez a minta a fonalamat, és nagyon sokáig parkolópályára is tettem, ugyanis ezt a színkódot már nem lehetett kapni akkor a Plettánál, tehát nem tudtam utána rendelni belőle. Azóta egyébként láttam, hogy most ősszel feltöltötték a készletet, és most például éppen egyébként kapható ez a fonal. Ettől függetlenül egyszer csak így augusztus végén előkaptam ezt a dobozomat, amiben ez a pulórám volt, mert megszállt az ihlet egyik nap, és arra gondoltam, hogy hát hogyha nincs elég fonalam, hogy befejezzem ezt a darabot, akkor mi lenne, ha nem horgolnám, hanem egyszerűen megkötném az ujját egy jóval nagyobb tűvel, mint amivel horgoltam egyébként, és akkor egy ilyen nagyon kellemes, laza, szellős darabot kapnék, és egyébként nagyon-nagyon szeretem az ujját. Készítettem róla egy pici videót, hogy lássátok egyébként, hogy milyen fölvenni, mert ugye itt a képernyő előtt ülve nagyon-nagyon nehéz egyébként ugye így megmutogatni, meg még ha fölveszem, akkor is csak egy bizonyos részét látjátok. Úgyhogy készítettem róla egy nagyon rövid kis videót, hogy lássátok, hogy mégis hogy néz ki rajtam ez a pulóver. Végül az utolsó centiméterig felhasználtam egyébként az 500 g-ot belőle. Visszabontottam harmadjára is az ujját, nagyon-nagyon nehéz volt bontani ezt a fonalat, mivel eleve két szálas ez a fonal, és az egyik szála az egy mohair tartalmú fonal, és így nagyon-nagyon kapaszkodik magához, úgyhogy nagyon kényszenvedés volt visszabontani, és a testéből is vissza kellett bontanom, mert az elején azzal játszottam, hogy próbáltam a lyukacsos mintával játszani, hogy minél hosszabbra tudjam ezt a felső részt csinálni, de nem tetszett nekem a lyukacsos mintával, úgyhogy most összesen a derekában is van két ilyen lyuk minta, illetve ugyanúgy ez a kettő, ami itt a nyakában szerepel, és az összes többi az pedig ez a kagyló minta. Azt hiszem, annak hívják magyarul. Tehát ezekkel a shell stitch-ekkel van végigöltve, viszont ez rettenetesen eszi a fonalat, legalábbis ezt a fonalat ezzel a tűvel ez a minta, és akkor visszabontottam az ujjáig, visszabontottam a derekát is, eddig a pontig, és akkor megkötöttem a két ujját, és akkor tudtam, hogy minden, ami marad, az mind belemehet a testébe tulajdonképpen, éppen hogy jó lett a hossza, én úgy érzem, hogy még így pont kényelmesen tudom hordani, de egyébként érzetre, amikor rajtam van, az ujját szeretem a legjobban, a kötött részét szeretem a legjobban, mert elég merev lett egyébként ezzel a tűmérettel, az ajánlott tűmérettel ez a fonal. Nem rossz, de egy kicsit nagyobbra is el tudtam volna képzelni, csak ugye annyira adott volt, hogy ennyi fonalam van és nem több, hogy egyszerűen nem tudtam nagyobbra kihozni. Egyébként azt hiszem, abban a videóban beszélek róla, hogy itt teljesen át kellett méreteznem egyébként a mellkas részt, és végül azt hiszem, hogy csak egy SS méretben kötöttem meg, és ott is átrakosgattam szemeket az ujjába, hogy elég legyen nekem a karöltője, és csak így minimálisan, amennyire legkevesebb anyagra szükségem volt a testhez, tulajdonképpen annyit hagytam meg benne, és hát látszik is, hogy egyébként ez nem teljesen az én méretem, tehát ez egy SS méretre van kötve, egyébként az LS méret helyett, amire nekem szükségem lenne. Ha a mai fejemmel újra kezdhetném, akkor simán megkötném azt a nagyon-nagyon egyszerű unisex pulcsit belőle, amit egyébként előre végig gondoltam. Kigondoltam ehhez a pulóverhez, mert végül ugye azért választottam ezt a mintát, mert hogy mindenképp el akartam készíteni, meg volt hozzá leírás, én már ezt elkészítettem egyszer, és akkor azt gondoltam, hogy ez egy nagyon-nagyon gyors munka lesz. És ha elég lett volna hozzá fonalam, akkor valóban ez egy nagyon gyors
munka lett volna, így azonban hónapokig állt ez az egész, viszont tényleg mindenképp szerettem volna felvenni, tehát nekem nagyon karácsonyi egyébként, lehet, hogy a lurex szál miatt is, de mindenképp nagyon karácsonyos, és nagyon hópelyhes, és nagyon karácsonyfás ez a pulóver, úgyhogy mindenképp szerettem volna télre elkészíteni, úgyhogy ennek nagyon gyorsan nekiugrottam, és így, hogy megvolt az isteni szikra egyik hajnalba kipattant az agyamból, hogy akkor én ennek meg fogom kötni az ujját, és akkor biztosan elég lesz, onnantól pedig már nagyon-nagyon gyorsan haladtak a dolgok. A következő dolog, aminek nagyon örülök, hogy sikerült a végére érnem, az pedig nem más, mint a Kutova Kika féle Kafiran pulóverem, amit ebből a gyönyörű középbarna Alize Cotton Gold fonalból készítettem. Ez egy ugye ilyen fele akril, fele pamut fonal, és kifejezetten egy ilyen nagyon laza, kis rohangálós pulóvert szerettem volna belőle, ugyanis nekem semmi ilyen pulóverem nincsen egyébként. És ez az év kifejezetten egy ilyen abszolút kísérletezős jelleget öltött, ugyanis szerettem volna rájönni, hogy mik azok a darabok, amik hiányoznak a ruhatáramból, mik azok, amiért szívesen nyúlnék, hogyha lenne, és például egy kifejezetten egy ilyen 4 évszakos pulóver az mindenképp közte volt. Ugye ezt valamikor tavasszal kezdtem el egyébként, vagy nyár elején, most már nem emlékszem pontosan, szerintem tavasszal fogtam bele, ugye itt volt egy kis bibim itt a rövid sorokkal, de az végül is egész jól alakult, bőven elég volt hozzá a fonalam, végül 335 g volt összesen, én egyébként a 4. méretet kötöttem, és ez a pulóver minta, ez a Kutova Kikának, vagyis Veronika Lindbergnek a Knits to Wear könyvében szereplő minta egyébként, hogyha valakit érdekel, tehát ezt nem nagyon fogom tudni lentre betűzni, bár a kiskos műhelyes könyvelérhetőséget azt mindenképp berakom hozzá. Nagyon érdekes, mert én az eredeti kötéspróbát használtam egyébként, mármint hogy sikerült elérnem az eredeti kötéspróbát, egy nagyon kellemes, laza 5-ös tűvel kötöttem végig. Egyébként ezt a fonalat én inkább egy 4 és 4,5-es tűvel kötném, már csak azért is, mert egy sportfonal, tehát ezzel az 5-ös tűvel azért ez egy nagyon laza szerkezetet ad, bár nagyon klassz. Észrevettem, most nagyon kíváncsi leszek, mert most újra kimostam egyébként tegnap, és erről szintén készítettem most egy kis videót, hogy lássátok, hogy mégis milyen felvétel. Látjátok, hogy ez egy nagyon laza, bő lágyesésű darab lett. Ő eredetileg ugye egy gyapjú fonalból, gyapjú és egy szál gyapjú és egy szál mohair fonalat fog hozzá, tehát az övé egy kicsit tömöttebb, én viszont kifejezetten egy ilyen 4 évszakos pulóvernek terveztem, mert az összetételéből adódóan ezt egy hűvösebb nyári estén is föl tudom venni, illetve úgy is fel tudom venni, hogy csak simán póló nélkül melltartóra felveszem, tehát hogy önmagában mint egy felső is tud működni, de alá is tudok venni egy felsőt, akár még egy magas nyakú garbót is föl tudok venni, tehát nagyon-nagyon jól tudom egyébként rétegezni ezt a pulóvert, én úgy gondolom. Eredetileg volt belőle 5 gombóc fonalam, úgyhogy még van belőle egy kicsi maradékom, és ugye 335 g volt ez a 4. méret. Egyébként, ha egy kicsit passztosabbra szeretném, akkor egyébként valószínűleg a 3. méret is elég lett volna. Most kifejezetten meg voltam elégedve egyébként az ujjának a bőségével. Ugye a régebbi könyveiben előfordult, és ott többen is kritikaként említették azt, hogy picit szűkek a karöltők bizonyos méretekhez egyébként. Én most úgy találtam, hogy a 4. mérethez egyébként nekem pont megfelelő volt az ujjának a bősége és a szélessége. Végül azt hiszem nem kötöttem egyébként olyan hosszúra az ujját, amekkorára ő írja. A hosszát, tehát a hónajtól számított centimétereket, azt viszont tökéletesen hozta. Tehát nekem viszonylag hosszú felsőtestem van, és még rajtam is működött ez a dolog.
Ami még érdekesség volt, hogy ugye fölvettem, és az első alkalommal nagyon klassz volt, és akkor a második, harmadik alkalomnál észrevettem, hogy így teljesen megnyúlt rajtam, valószínűleg a hordástól, és attól, hogy egy nagyobb tűvel kötöttem, és az 5-ös tű ugye nem tart rajta akkora feszességet és rugózást, úgyhogy egy kicsit így kinyúlik rajtam. Most éppen újra kimostam, és bedobtam a szárítóba, és visszanyerte az alakját, de kíváncsi leszek, hogy ez most csak egy ilyen első mosás, második mosásos dolog volt, vagy ezt mindig el fogja játszani ez a pulóver. Igazából egyébként teljesen mindegy, mert így is úgy is tudom hordani. Mondom, annyi, hogy talán egy 4,5-es tűvel egy picit feszesebb lett volna ez a dolog, de egy nagyon-nagyon szeretem darab lett, és amióta meg elkészült, egyébként már nagyon-nagyon sokat hordtam, és egy nagyon kellemes, nagyon egyszerű így feldobni, de mégiscsak ilyen, tehát azért szerintem sokkal jobban néz ki, mint egy sima melegítő felső. Ugyanebből a fonalból készítettem, méghozzá egy 4-es tűvel az Ardea poncsómat. Ugye valójában ez volt az első befejezett tételem egyébként szeptemberre. Ez egy tesztkötés volt a részemről, itt már látjátok, hogy össze van állítva. Én ezt most nem fogom felpróbálni, egy fotót beteszek róla, és igazából azon kívül, hogy elmondom, hogy végül 365 grammot fogyasztottam el belőle, nagyon más nem szeretnék elmondani róla, ugyanis nem egy jól sikerült darab. Nekem nagyon-nagyon széles a nyak, amit meghatároztak benne, úgyhogy ezt még bőven beljebb kell varnom, mindenképp össze kell varnom az oldalát, és még így se vagyok benne biztos egyébként, hogy ezt így feltétlenül szeretném hordani. Mindenképp látnom kell, hogy hogyan is működik igazából. Ugye ő az a poncsó, aminek a tesztkötése egy elég nagy csalódás volt számomra. Azóta már egyébként abszolút kihevertem, és egyébként ez jellemző rám, hogyha engem valami bánt és valami frusztrál, akkor ezt így ventilálom, itt elmesélem, és akkor nekem utána ezzel semmi bajom, az ég egyet a világon. Tehát most itt van ez a poncsó, szépen kimostam, összehajtom, elrakom, és majd amikor úgy érzem, hogy szeretném hordani, akkor nekiállok, és szerintem ki fogom javítani rajta ezeket az apróbb hibákat. De most egyelőre örülök, hogy túlestem rajta, hogy túl vagyok rajta, hogy letudtam ezt az egészet. Azt hiszem, hogy a 70. epizód az, ide becsatolom számotokra, ami nagyon-nagyon részletesen, tényleg nagyon részletesen mesélek erről a poncsóról. Ugye akkor már nem sok volt hátra egyébként a tesztkötésből, tehát hogy elég részletesen tudok mesélni arról, hogy milyen volt az egész. Ugye arról még nem tudtam, hogy fog rajtam állni, azért már sejtettem, hogy ez nem lesz a legtutibb darab, és ez valóban így is lett. Azért elnézve egyébként a többi tesztelőt, hát nem tudom, hogy ki az, akinek ez igazán jól áll, tehát azért láttam elég meglepő darabokat, szerintem nagyon sok mindenkinek nem olyan az esése, nem úgy áll, nem tudom, tehát hogy nem tudom, hogy ez mi múlott, hogy esetleg a fonalválasztásokon, vagy a mintán magán, minden esetre én ezt most itt már teljesen lezártam, úgyhogy megyek is tovább, és mutatnám nektek, hogy mi mindennel készültem még el. A következő elkészült darabom, ez a csodás zöld kendő, amit egy ilyen Mitre Square mintával, a dominóssá mintájával kötöttem. Ez a minta egyébként a Hobby oldalán ingyenesen is elérhető. Azzal a különbséggel, hogy az ott található mintában ez egy összevarrós kendő egyébként, tehát hogy megcsinálja külön így a sávokat, és utána össze kell varrogatni, de van egy olyan lejátszási listám, amit itt a csatornán megtaláltok, amiben a különböző ilyen Mitre Square tutoriál, amiből én is megtanultam egyébként, hogy kell ezt kötni, ezt megtaláljátok, és ott van egy módszer arra, ami megmutatja, hogy hogyan lehet sarokelemekhez is felszedni ezt a mintát, és szerintem sokkal-sokkal logikusabb egyébként így elkészíteni, mert akkor igazából nem kell semmit sem összevarni, hanem folyamatosan tudunk haladni ezekkel a kis moduláris elemekkel. Maga ez a gyönyörű zöld fonal, és erről is készítettem egy ilyen kis videót, ez nem más, mint fonalpintynek az egyágú merino lace fonala. Ez egy 100% merinói gyapjú, 19 mikronos, ha jól emlékszem, a mikronszámban most nem vagyok biztos, de az tuti, hogy nagyon-nagyon puha.
és ez azt jelenti, hogy lézfonal, tehát ez nagyon-nagyon vékony ez a fonal egyébként, tehát ez 650 méter van 100 grammjában, és egy ilyen csodás zöld festése van. Amikor végeztem a kendővel, akkor azt már tudtam, és szerintem ezt az előző videóban említettem is, hogy mindenképp szerettem volna neki valami kis horgolt szegélyt adni, akkor még azt gondoltam, hogy ezt a kis kagyló mintát fogom használni hozzá, és kipróbáltam vele, de egyáltalán nem látszott belőle semmi. Tehát annyira beleidomult a szegélybe, hogy igazából itt semmit nem mutatott az egész, úgyhogy végül úgy döntöttem, hogy egy ilyen horgolt píkó szegélyt kapott az egész kendő, mert egyébként magát a kendőt egy 5,5-es tűvel kötöttem, tehát ezt egy jóval-jóval nagyobb tűvel kötöttem, hogy ilyen nagyon laza, nagyon szellős és nagyon-nagyon ruganyos legyen. A szegélyét viszont egy 3,5-es horgoló tűvel horgoltam végig, és akkor még maradt egy nagyon pici, egy pár gramm maradék a végén, amivel már igazából nem tudtam volna így mit kezdeni, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ilyen nagyon helyes 3 kis bojtot kap a kendő a 3 csúcsára, és így nagyon-nagyon jól néz ki. Ugye én általában így most ráveszem erre a másik kendőre, de látjátok a videón is, ugyanígy szemből szoktam ezeket hordani. Nagyon-nagyon kellemes. Igazából szerintem ez is mivel nagyon-nagyon vékony ez a kendő, igazából nyáron is tudom hordani, és nagyon szerettem volna ezt a gyönyörű, fűzöld színt az arcomhoz közel hordani, úgyhogy egyértelmű volt, hogy ebből egy kendőt szerettem volna készíteni, és így a teljes 100 grammot sikerült egyébként felhasználnom. Szeptember hónap egyik nagy felismerése az volt a számomra, hogy a tavasszal elkészült kis itthoni királykék Garter Stitch kötésű vettfelkémet szerettem volna kiegészíteni újakkal. Ugye ő volt az a darab, amit idén mindenképp szerettem volna befejezni, mert őt még 2023 őszén kezdtem el. Ez egy alulról felfelé kötött ilyen kis mellény volt tulajdonképpen. Egy kicsit meglejtettem a vállát rövid sorokkal, hogy olyan nagyon szép esése legyen, hogy ugye itt ne gyűrődjön a hónajban az ujja. És mivel tavaszra készültem, én ezt itt tavasszal nagyon szerettem hordani, és ugye még mondtam is, hogy hát nem biztos, hogy szeretnék bele ujjakat, de majd meglátom, és azért ahogy érkezett ez a hideg idő, bizony úgy éreztem, hogy szeretném, hogyha lenne ujja ennek a kardigánnak. Illetve a másik nagy felfedezés, maga a felfedezés az volt, hogy rájöttem, hogy még van ebből fonalam. Ugyanis ez egy ilyen maradék fonal volt, ez egy padlásról mentett nagyon-nagyon régi fonal, azt hiszem Álmos névre hallgat a fonal, és Magyarországon készült valamikor a 70-es, 80-as évekre teszem körülbelül, így a címkéje alapján egyébként 70% akril és 30% gyapjú tartalma van. És annak ellenére, hogy ez egy nagyon-nagyon régi fonal, és ezek a fonalak általában nagyon sokszor ilyen szúrósak, vagy ilyen nagyon nyikorgós akrilból vannak, tehát akkor érződik a technológiai különbség. Ez egy nagyon-nagyon puha és bolyhos buklé fonal egyébként, amit én 2 szálat duplán tartottam a szálakat, és egy 8-as tűvel kötöttem, úgyhogy ez egy ilyen nagyon puha, nagyon meleg kardigán, és én ezt annak is szántam egyébként, ugyanis én reggel nem köntöst szoktam hordani, hanem volt egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon régi, turis, szürke, hatalmas kardigánom, és én mindig abba bújtam bele reggel, de már szegény teljesen megette az idő vasfoga, és tudtam, hogy le kellene cserélni, és ezért is készítettem ezt a kis vettfelkét, hogy akkor csak fölvesztem, és akkor az milyen jó lesz. De éreztem, hogy a karom egyébként, ami egyébként nem nagyon szokott fázni, hogy annak azért ez így picit hűvös, és amikor átpakoltam a fonalaimat egy másik projekt kapcsán, amit majd a későbbiekben elmesélek, akkor az egyik kosár alján megtaláltam ennek a fonalnak 2 teljesen vadi új, bontatlan gombolyagját, ugyanis ezt már nagyon-nagyon sokszor átpakoltam. Ez nem tartozott, mert nálam általában ilyen logikai
különböző logika mentén vannak a fonalak, tehát külön vannak az okni fonalak, külön vannak a baba fonalak, külön vannak a gyapjú fonalak, tehát különböző logikai rendező elvek alapján tárolom a fonalaimat, és ez egy ilyen kis kakuktojás volt, ugye egyrészt ez a padlásról ide került, de már fel is használtam, de tudtam, hogy majd még kötök belőle, ugye nagyon sokáig állt egy kosárban, és akkor mindenfelé rakosgattam a különböző darabkáit, és nem tartottam egy helyen őket, és ezért fordulhatott elő az, hogy egyszer csak egy kosárnak az aljából így, ebből még van 2 teljes gombócom, úgyhogy egészen biztos voltam benne, hogy akkor ebből meg tudom kötni hozzá az ujjakat. A kérdés csupán csak az volt, hogy mivel ez egy ugye lusta kötéssel kötött kardigán volt, amit ugye oda-vissza kötve nagyon-nagyon egyszerű, de ugye az ujjaknál el kellett rajta gondolkodnom, hogy oda-vissza szeretném kötni lusta kötéssel, viszont akkor utána ugye be kell varnom az egész ujját, vagy pedig felszedem körbe a karkivágást, és akkor minden második körben pedig ugye fordított sorokat kell kötnöm. Hát mivel gyűlölök varni, és bevarni dolgokat, és attól félek, hogy akkor úgy maradnak, ezért inkább minden második körnél fordítottam, kötöttem egyébként. Nagyon-nagyon könnyű és szép volt felszedni a karkivágásból, ugyanúgy egy 8 mm-es tűvel kötöttem körbe, itt az alján nem is fogyasztottam, csak lementem egy 6,5 mm-es minitűre, és azzal készítettem el egy ilyen nagyon pici 5 soros passzé van itt az ujján, nem szerettem volna ennél nagyobbat, szerettem volna, hogyha minél hosszabban, minél jobban ráborul a kezemre, erről is készítettem egyébként egy videót, úgyhogy be tudom nektek mutatni, nagyon-nagyon szeretem. Egyébként nem feltétlenül a színem, egy kicsit kemény nekem ez a szín, de például ezzel a sárga pólóval annyira nem is szörnyű, illetve hát úgy vagyok vele, hogy most itthon arra, hogy reggel belebújjak és megígyom az első kávémat, arra tökéletesen jó lesz, vagy hogy leüljek egy kicsit kötni, és közben teázzak egyet, tehát ez abszolút egy ilyen itthoni darab lett belőle, de nagyon-nagyon szeretem egyébként, és nagyon-nagyon örülök, hogy egy ilyen nagyon régi fonal tulajdonképpen ilyen új életet kapott, egy olyan kardigánban, mert végül is most már ez egy kardigán, amit szintén még egy jó 10-15 évig biztos, hogy tervezek hordani. És hogy akkor mi is volt igazából ez a projekt, aminek a kapcsán én így nagyon-nagyon feltúrtam az egész fonalkészletemet, az nem más, mint hogy a nyár folyamán ráakadtam egy felhívásra, azt hiszem augusztusban, ami a Pesti Plédek néven fut, és ez egy ilyen adomány, takaró, készítős kis projekt tulajdonképpen. Szerintem már a korábbi videóban is meséltem róla, hogy a nyaralásra vittem magammal egy csomó ilyen kis maradék akrilfonalamat, és abból készítgettem ilyen, ugye 20x20-as négyzeteket lehet készíteni tulajdonképpen. És mindegy, hogy kötve vagy horgolva készülnek, az 1001 fonalba lehet bevinni vagy leadni a számukra, beküldeni a boltba, és akkor utána ebből készítenek 100x140-es méretű takarókat, amiket karácsonyra fognak rászoruló családoknak adományozni. És akkor én eleinte ugye rengeteg maradékfonalat dolgoztam fel, mert úgy voltam vele, hogy a 20x20-as négyzetekhez nagyon-nagyon kevés fonal is elegendő. Utána elővettem egy régi projektemet, ezt a lila szürke Sunbird Granny kardigánnak induló, majd utána teljesen befulladt darabomat, és akkor úgy gondoltam, hogy ebből egyébként ilyen négyzeteket fogok készíteni, amiket egyébként el is készítettem, és most még itt látjátok már éppen. Tegnap még a végeket eldugdostam, és akkor ő belőlük is van. Ennyi, felhasználtam, és ilyen szürke, fehér és egyéb fonalakkal, tehát hozzápasszoló fonalakkal próbáltam így kiegészíteni, ugye ezeket a kis Sunburst korongokat kihoztam ilyen 20x20-as négyzetekre. És amikor ebben már ilyen elég sok meg volt, illetve ezt a kardigánt tulajdonképpen feldolgoztam ebben a formában, akkor gondolkoztam azon, hogy igazából még milyen fonalaim vannak, amiket fel tudnék használni. Ugye
Van egy leadási határidő, tehát nem mindegy, hogy meddig készülnek el ezek a darabok. Ugye november 9-ig kell megérkezniük, és azért úgy voltam vele, hogy akkor ebben a szeptember, október, ugye hát az augusztus már elhaladt felettünk, de hogy még ebben a szeptember-októberben nagyon jó lenne minél több négyzetet készíteni ezekhez a takarókhoz, és akkor elkezdtem megnézegetni, hogy mi olyan fonalam van, amit fel tudnék használni. És nekem bizony voltak ilyen fonalaim, ugyanis az évek során szépen lassan kitapasztaltam, hogy mik azok a fonalak, amiket például elsőre megvettem, úgy gondoltam, hogy a korénál fel tudom használni, de végül nem tudtam, mert vastagabb lett, mint gondoltam, nem olyan színű, mint gondoltam. Tehát általában ez a két dolog volt, két olyan dolog volt, ami miatt nem tudtam ezeket a fonalakat felhasználni. Viszont takarónak kiválóan funkcionálnának, ugyanis ezek ugye 100% akril fonalak. És akkor utána elkezdtem vastagság szerint is szétválogatni őket, mert szerettem volna látni, hogy körülbelül mennyi mennyiségem van adott fonalakból. És az egyik fonal vastagságból egyből láttam, hogy jó, több mint 600 grammom van belőle, mert hogy az volt itt a fő gondolatmenetem, hogy szuper, hogy el tudom használni a maradékjaimat ezekhez a 20x20-as négyzetekhez, meg hogy ezeket nagyon könnyű magammal vinni, és nagyon sokat tudok belőle készíteni, de azért a nap végén, ha belegondolok, azért ezt majd valakinek össze kell varnia. És én magamból indultam ki, hogy én azért annyira nem szeretek összevarni dolgokat például. És ugye a felhívás másik fele az volt, hogy akkor kérik a 20x20-as négyzeteket, hogyha valakinek túl nagy vállalás maga az egész takaró, de hogy egyébként ezt a 100x140-es takaró méretet is várják. És akkor én egy rövid kalkuláció után arra jutottam, hogy egy ekkora méretű takarót én 600 g fonalból meg tudok horgolni. Ugye azért is készítem ezeket a tételeket horgolva, mert ezerszer mondtam már ezen a csatornán, és ez tényleg így van, sokkal-sokkal gyorsabban horgolok, mint ahogy kötök. És kiválogattam egy nagy kupac fonalat, szerencsére azért elég nagy darabok voltak benne, tehát nem ilyen 10-20-30 grammos kis gombolyagokkal kellett bajlódnom, és akkor sikerült kitalálnom egy olyan színskálát, amire azt mondtam, hogy ez takarónak tök jól néz neki, és a chevron minta mellett döntöttem, ugyanis szerintem a chevron minta az nagyon-nagyon jól néz ki, amikor ilyen különböző csíkokból áll ez az egész. És itt most nem fogom tudni teljesen egészében megmutatni. Egy videón próbáltam, ott se teljesen sikerült. A következő takarót, most ez félbe van hajtva, de itt látjátok ezt a chevron takarót készítettem, tehát ez egy 100x140-es takaró egyébként, és akkor igazából úgy néz ki, hogy elindul itt a sötétkék, ez nem fekete, ez is sötétkék, narancs, fehér, jön benne egy ilyen kis, nagyon cuki, színes fonal, a közepe megint sötétkék, és akkor igazából innentől tükrös a másik irányba, és szerintem ez nagyon-nagyon jól néz ki ezzel a horgolt chevron mintával. És annyira rá voltam cuppanva erre a horgolásra, és erre a mintára, hogy igazából, hát, hogy is volt, 2 teljes napig horgoltam, és úgy volt, hogy egy-egy nap az 1/3 meghorgoltam ennek, és az utolsó 1/3, ott pedig már nem volt annyi időm, hogy egy teljes napig horgoljak, akkor pedig úgy volt, mert ugye ez egy hétvége volt, és ott pedig úgy volt, hogy akkor még 2 délután, tehát összesen 4 nap alatt készültem el ezzel a takaróval. Ez egy elég jó, hát egy ilyen jó 4-es fonalvastagságból készült egyébként, tehát egy 5 mm-es horgolótűvel készítettem, és szerintem egy egész jó vastagságú takarót kaptam belőle. Eredetileg egyébként ez a kis színes rész nem volt benne, de amikor eljutottam innen alulról idáig, akkor bepánikoltam, hogy talán ez a középső sötétkék ez nem teljesen lesz elég, és féltem, hogy ugye a 140 cm nem fog kijönni belőle, és akkor eszembe jutott, hogy mi lenne, ha a fehér és a kék közé egy ilyen fehér-kék mintás kis
részt is beletennék. Nekem nagyon-nagyon tetszik egyébként, szerintem nagyon jól feldobja ezt a takarót, és attól még, tehát ugyanúgy elértem a hosszúságát. Végül egyébként a sötétkékből megmaradt, de valószínűleg azért, mert ugye felhasználtam hozzá ezt a másik mintás fonalat. Viszont ez egy nagyon jó ötletet adott arra, illetve rájöttem, hogy van egy vékonyabb, eggyel vékonyabb típusú fonalam is egyébként, amiből szintén van, mert ő végül egyébként 650 g volt, nincs belőle 650 g-on, de 600 g-on van belőle, és mivel ez egy vékonyabb fonalcsalád, egyébként ebből elég lesz a 600 g is valószínűleg. És akkor meg is mutatom, hogy mi ez a másik. Ez a másik takaró, szintén ugyanezt a chevron mintát követi. Ugye ilyenkor én ezt úgy csinálom, hogy lemérem a különböző fonalgombócokat, és mindegyiket megfelezem, mivel ugye tükrösen használom, tehát tudom, hogy visszafelé ugyanennyinek kell lennie, és akkor folyamatosan méregetem egyébként, hogy centire meglegyen. Ugye tudom, hogy a felénél pont 70 centinek kell lenni, úgyhogy így elég jól tudok velük kalkulálni. Ezek a fonalak, ez pedig nem más, mint szintén ilyen maradékok, ez még a Hobbinak a megaboljából van. Azt hiszem, azóta már ezt a fonalat ebben a formában nem lehet kapni, ez egy 100% akril fonal, és 400 g 1200 méter volt belőle, tehát ez egy picit vékonyabb, de szintén egy nagyon puha akril fonal, és ebből egyrészt megmaradt a kisfiam takarójából két szín, tehát egy sárga meg a fehér, és volt még egyébként ebből még egy gombócom, amiből egyszer egy kardigent készítettem, ebből ez a nagyon szép halvány pasztel rózsaszín maradt meg, ezek ugyanazok a fonalak, szerintem nagyon cukin néznek ki, és akkor úgy indul, hogy rózsaszín, sárga, fehér, és ehhez van még egy ilyen fonalturis fonalam, egy picit fakónak mutatja, nekem pedig ennek nagyon cuki ilyen kis élénk pasztel színei vannak, nekem egy kicsit ilyen húsvéti színekre, ilyen tojásokra emlékeztet egyébként, és a fehér után majd ez a kis színes szakasz következik. Szerintem egyébként egy-két sor fehérrel meg fogom törni, mert nem szeretném, hogy ez teljes egészében egybe legyen ez a sáv. Nekem lehet, hogy jobban tetszene, ha egy pici fehér közé esne, és akkor ennek ez lesz a közepe, és utána ugyanígy indul visszafelé tulajdonképpen. Őt egy picit vékonyabb, mivel vékonyabb a fonal, egy picit kisebb tűvel készítem, tehát ő 4,5 mm-es horgolótűvel készül. Az előzőt azt ugye 5-össel csináltam, és 130 szem volt, ő pedig 150 szem. Tehát 20 szemmel többet kell minden sorban horgolnom, mert hogy ugye csináltam hozzájuk egy ilyen mini horgolás próbát, ami alapján leszámoltam, hogy ennek a chevron mintának ugye ennek van egy adott számismétlődése, aminek mintaismétlődés miatt, aminek ki kell jönnie, tehát megvan, hogy ennek hány szemnek kell ismétlődnie, tehát ez egy 16 szemes ismétlődés például, és ugye itt most nagyon adva volt az, hogy ennek pontosan 1 méternek kell lennie, tehát itt azért egy picit kellett vele játszanom, mert ezek a 16-os szorzók nem feltétlenül úgy jöttek ki, hogy pont jól kiadja, úgyhogy én ilyenkor mindig azt szoktam csinálni, hogy itt a szélével szoktam egyébként játszani, ilyen szélszemeket hozzá szoktam adni mind a két oldalon, mert ott a legkevésbé feltűnő egyébként, és akkor ott lesz egy ilyen kerete tulajdonképpen, ahol ilyen egyenes, tehát itt véget ér a chevron, és nem pont ezen a ponton érünk a szegélyhez, hanem egy kicsit arrébb. Mert én egyébként a chevron takaróknál nem érzem úgy, hogy kellene rá bármilyen szegélyt tenni, tehát a másik metódus ugye az lett volna, hogy készítek egy takarót, és ha nem elég a szélessége vagy a hossza, akkor ugye a szegéllyel megoldom a problémát, de szerintem nagyon szép a szegélye a chevron takarónak, ugye én ezeket az álló double crochékat használom hozzá, és nagyon szép egyenes szélt adnak,
úgyhogy én ezt így nagyon szeretem, úgyhogy nem kell ezzel külön mahinálni, az elején kell jól kiszámolni, és jól kimatekolni igazán, hogy kijöjjön a megadott szélesség. A másik dolog, ami egy pici módosítás volt számomra ebben a hónapban, az pedig nem más, mint hogy létrehoztam magamnak a naplomban külön egy ilyen fókusz oldalt. Eddig egyébként általában ugye mindig készítettem egy adatlapot magához a kis készülő darabomhoz, ahogy mindig fölírom, hogy mikor kezdtem, milyen fonalat, milyen tűt használtam, milyen minta, meg az egyéb jegyzeteimet, megjegyzéseimet, a takaróknál ilyen kis sematikus mintát, hogy melyik színből hány gram van, és a többi, ezeket oda jegyzetelem le. És ezen kívül szoktam általában jegyzetelni magamnak az adott hétre, hogy egyébként miket készítettem, tehát hogy mi az, amivel foglalkoztam projekt szinten. És eddig mindig csak leírtam, hogy ezt és ezt csináltam. Most viszont úgy csináltam, hogy megterveztem előre, hogy tudjam tartani szó szerint a fókuszomat, hogy meglegyen az, hogy én most igenis ezzel foglalkozok, mert ezzel szeretnék haladni, ez határidős, és ne legyen az, hogy most belefogok valami másba, szétcsúszok, mert ugye rám azért az eléggé jellemző, hogy így mindig valami újat szeretnék a tűimen, és nem tudom, de közben meg szeretnék haladni is a dolgaimmal, és úgy érzem, hogy azért is volt az, hogy most ennyi mindent be tudtam fejezni, mert most nagyon-nagyon jól tudtam fókuszálni ebben a hónapban, és ebben nagyon nagy segítségemre volt az, hogy az adott hétre konkrétan felírtam magamnak, ilyen kis infografika-szerűen egy ilyen kis sávot kijelöltem, és akkor ott volt rajta, hogy ez a 25%-a takarónak, ez az 50%, 75%, 100%, és akkor minden nap lemértem, hogy a 140-ből mondjuk hány centi van már meg, és így beszínezgettem magamnak, hogy akkor éppen hány százalékon állok azzal a takaróval, és egyrészt nagyon jó volt látni, hogy a projektek hogy változtak napról napra, ahogy ugye egyikkel vagy éppen másikkal foglalkoztam, és ez is segített abban, hogy lássam, hogy már itt csak egy nagyon-nagyon picit kéne ezzel foglalkoznom, és akkor már elkészülne, és a többi, tehát, hogy így nagyon-nagyon jó volt ezt látni, és nagyon-nagyon nagy segítség volt egyébként a számomra. Úgyhogy próbáltam egyébként ebben a hónapban kötött dolgokat is, horgolt dolgokat is csinálni, tehát most úgy érzem, hogy ebben a hónapban egyébként nagyon-nagyon jó balanszban voltak a dolgaim. Voltak egyszerű, kicsit összetettebb dolgok is, tehát, hogy így nagyon-nagyon élveztem ezt az egészet, és most is egyébként a fő fókuszom most ezen a takarón van, illetve most, ahogy belépünk októberbe, még lesz 2 másik projektem, de most erről még azért nem beszélek egyébként, mert a következő október közepített 2 hét múlva, ami kijön videó, az az őszi-téli tervezésről fog szólni, és tulajdonképpen azok a tételek, amikről most mesélnék, azok már azon szerepelnek tulajdonképpen, de azt már egy előjáróban elmondanám, hogy nagyon-nagyon örülök neki, hogy ugye az a 12 tétel, amit tavalyról áthoztam erre az évre, abból csupán már 3 tétel szerepel rajta, úgyhogy nagyon-nagyon jól állok ezzel a dologgal is, úgyhogy nagyon-nagyon örülök, hogy ezeket mind sikerül folyamatosan kipörgetnem. Aztán, ami még befejezett tétel egyébként most szeptemberre, az nem más, mint hogy egy pár kutyás dolgot is készítettem. Ahogy ugye jön a rossz idő, próbálok azért felkészülni. Ugye májusban került hozzánk egy kis szákás szőrű tacsi, ő most már elmúlt 6 hónapos, és nagyon kis cuki, igazi kis rosszaság, de nagyon-nagyon imádjuk. És ugye már amikor megérkezett, akkor kapott egyébként egy ilyen kis gyapjú kosarat, kapott tőlem, hát az még egészen pici baba méret volt a számára, úgyhogy ezt már teljesen kinőtte és elhasználta. Úgyhogy arra gondoltam, hogy most, ahogy érkezik ez a téli idő, szerettem volna neki egy ilyen kis kutyatakarót kötni. Ez ugye olyan takaró, ez kifejezetten olyan takaró, amire leheveredik, tehát nem olyan, amiben ő így beleburkolódzik, mert arra van egy másik kedvence, amire ezt használja, és ehhez egyébként nagyon sokat gondolkoztam, hogy mit is használják, hogy több fonalat fogjak össze, de ez végül is egyetlen egy fonal, és be is hoztam, az ennyi maradt meg belőle, csak hogy meg tudjam mutatni. Ez egy ilyen nagyon érdekes, ez olyan, mintha így meg lenne körmöcskézve, egy nagyon-nagyon vékony fonal, nem tudom mennyire mutatja most így a kamera, de mintha meg lenne körmöcskézve körbe,
ez a fonal, ugyanis ez nem fújt, hanem ez egy rendes kötött, nagyon vastag fonal tulajdonképpen, nagyon-nagyon puha. Ez az Alize Country fonala. Ezt még egyszer nagyon régen a Plettáról rendeltem, és valami nagy csősálat szerettem volna belőle készíteni, azt hiszem, de aztán ezt teljesen elvetettem, ezt az ötletet. Most viszont nagyon-nagyon megörültem neki, ugyanis ez egy nagyon-nagyon vastag fonal, eredetileg 15-ös, 20-as kötőtűt írnak hozzá, illetve ezt így ugye ez a kézzel vagy ujjal kötéssel is lehet egyébként, mint az Alize pufikat, körülbelül olyan vastagságú lehet kötni, csak ugye ezen nincsenek hurkok, mint az Alize pufin, hanem ez egy sima rendes fonal, ahogy mutattam. Ez összesen egyébként 200 g, tehát ez 2 gombolyag, ugyanis csak 34 méter van egyetlen gombolyagban, egy ilyen nagyon szép, szürke, ombre, átmenetes fonal egyébként. Én egy 12-es tűvel kötöttem, ez a legnagyobb kötőtű, ami van. Horgolótűből van 15-ösöm, de minél nagyobbra szerettem volna ezt készíteni, tehát féltem, hogyha horgolom, akkor sokkal kevesebb lenne ez az anyagfelület, amit ad ez a takaró, és egyébként ez pont egy jó méret neki arra, hogy ide így leheveredjen, és alulról melegítse őt, tehát lehet, hogy ő egyébként a kutyaházába fog alulra bekerülni, vagy hát majd ahová ő elrendezi, mert ugye mi teljesen mindegy, hogy mit hová rendezünk ő nála, ő minden reggel kihordja az összes cuccát a kertbe, és így széjjel szórja, tehát, hogy neki ezzel indul a reggel, hogy ő széjjel rakja a kis dolgait, úgyhogy meglátjuk meg, hogy hát, hogy mennyire fogja őt megcsócsálni. Igazából nem sajnálom se a fonalat, se ezt a kis darabot, haragudni nem tudok érte, hogyha ő esetleg ezt így jó ízűen elkezdi szétrákcsálni. Viszonylagosan már egész jól váltotta a fogait, tehát ezen a nagyon durva fogzásán szerintem már egyébként túl vagyunk. De egyébként ennek az összetétele 80% akril és egy 20% gyapjú, tehát hogy ez egy nagyon puha, nagyon meleg, és szerintem egy kellően szigetelő és vastag kis takaró lett. Remélem, hogy szeretni fogja. A másik ilyen kutyás dolog, arról pedig egy fotót tudok most ide betenni nektek. Az egy ilyen nagyon kis színes kutyapulcsit készítettem Rudinak, és az pedig a Papatiának, a Papatia Joyful fonala. Ez egy 100 g 200 méteres fonal, és szintén 80% akril, 20% gyapjú. Egy nagyon-nagyon puha fonal egyébként, egy ilyen nagyon cuki, teljesen szivárványos színben van. Igazából ő nem hordott még pulcsit, ugye eddig nagyon-nagyon meleg volt, de én szerettem volna megpróbálni, hogy szoktassuk meg őt ehhez, és tudom, hogy ez a kutyák számára idegen, hogy bármilyen ruhát viseljenek, de azért ő mégiscsak egy kis fázós tacskó, tehát hogy ahogy majd bejön ez a igazán hideg idő, szerintem azért ő ezt így fogja igényelni. Ugye eddig hát 3-szor raktuk rá, hogy ugye szoktassuk. Ebből ugye egyszer, amikor elkészült, de akkor dögmeleg volt, utána egyszer estére adtuk rá, és utána egyszer napközben, és akkor mind a 2 alkalommal lerágta magáról, úgyhogy ez a pulóver, ez folyamatos ilyen javítás alatt áll, de őszintén szóval nem bánom, mert most leveszi, kicsit megrágja, kicsit megtépázza, én minden alkalommal kijavítgatom, mert még maradt egy kicsi ebből a fonalból, és igazából ez a pulóver, ez most erről szól, hogy de nem is gondoltam volna, hogy felveszi, farokcsóválja, és nyilván megköszöni, hogy köszönöm anyám, hogy ezt kötötted nekem, nyilván nem így működik a dolog, hanem nézi, hogy mi ez rajtam, húzibálja, megpróbál kibújni belőle egy igazi Houdini, tehát egy ilyen igazi szabadulóművész, úgyhogy 2-szer lerágta magáról, de én azért nem adom fel, tehát hogy én azért mindig megjavítgatom ezt a pulóvert, mindig visszaadom rá, most majd megpróbáljuk úgy, hogy amikor ilyen hűvösebb van, mert most már épp beköszönt egyébként ez az igazi őszi hűvös idő, szerintem majd így sétákhoz megpróbáljuk feltenni, amikor tényleg így szupervájzolni tudjuk, hogy akkor most így látjuk, hogy mit csinál vele a kutya, mert egyébként csak így elszalad vele, tehát hogy, és akkor nem is biztos, hogy látjuk, hogy mit kezd vele, vagy hogy tudja levenni. Én egyébként azt gondolom, hogy azért tudod belőle kibújni, mert ugye ez egy föntről lefelé egyben kötött darab tulajdonképpen, és
az első 2 lábánál ezek a kivágások, ezek igazából csak ugye így le vannak kötve, és ezek egy-egy ilyen nyílás tulajdonképpen, és szerintem azért tudja kihúzni belőle a első 2 lábát, utána meg valahogy eléri, és mert egyébként viszonylag magasan volt a nyaka, tehát akkor eleinte nem is tudta elérni, de ahogy ugye játszott meg, hempergett rajta, kilazult egy kicsit ez a pulóver, egy kicsit lejjebb csúszott, és akkor már ahogy így lefele kapdosott, akkor szerintem elérte ennek a szélét, mert ott rágta, és akkor valahogy így lecibálta magáról igazság szerint. Maga a méret egyébként az szerintem tök jó lett, tehát hogy a hátán is elég hosszan van, és a hasánál is elég hamar végződik ahhoz, hogy mondjuk ne pisilje le, és egyébként ez egy ingyenes minta, becsatolom egyébként lentre a Revelry linkjét, aki készítette, neki szintén egy tacskója van, egy törpe tacskója. Az a tacskó sokkal kisebb egyébként, mint Rudi, illetve azt hiszem, ez egy kislánykutyus, de most nem vagyok benne biztos. És ő kisebb is, illetve a Rudinak én egyébként az MS méretet kötöttem, és egy picit nagyobb volt a gauge-em, tehát egy picit nagyobb volt egyébként szerintem, mint egy MS méret, most én nem is tudom, valahogy úgy. És a mellkasán, amikor szét kell, ugye ezeket a lábának ott elől meg kell csinálni ezeket a kis helyeket, akkor egyébként ott feltűnt, hogy ő nagyon-nagyon rövid szakaszokat írt, tehát az ő kutyusából indult ki, gondolom, és akkor azt próbálta meg nagyobb méretekre csinálni, de az én kutyámnak például nincs ennyire a mellkasa közepén elől a lába például, tehát neki azért így szélesebb egy picit a mellkasa, de azt is így szemre egyébként így elég jól sikerült meghatároznom, úgyhogy csak valamelyikőtök nézi ezt a mintát, akkor mondjuk ő egy ilyen 6,5 kilós kutyus, és akkor én az MS méretet kötöttem belőle, annyi különbséggel, hogy a mellkasánál ő ott 3-3 szemet ír, azt hiszem, ebben a méretben, hogy annyit kell megkötni, és utána már elkötni ezeket a darabokat. Én azonban 10-10 szemet hagytam meg neki, és onnantól kezdtem el egyébként ezt a lekötést csinálni. A hosszát azt egyébként meghagytam, azt hiszem 10 vagy 12 szem, nem tudom, most már így fejből 10-valahány szemet ír egyébként rá, tehát, hogy ezeket így egyébként megtartottam, és szerintem jól is sikerült. Tehát én biztos vagyok benne, hogyha beválik, és tényleg szereti majd ezeket, és meg szokja hordani, akkor biztos, hogy újra kötöm neki egyébként ezt a pulóvert. Egyébként azt hiszem, hogy ennek a designernek vannak más kutyapulcsiai is, és nekem kifejezetten rémlik egy olyan darab, aminek rendesen lába van, tehát a lábon is, tehát kvázi egy mini raglánt csinál tulajdonképpen, és ugyanúgy leválasztja az ujjakat, ahogy mondjuk mi leválasztjuk így egy normál pulcsinál, tehát hogy ennek is van akkor ugye egy minimális ujjra, nem csak egy rés van. És szerintem egyébként abból lehet, hogy nehezebben tudnál kihúzni a lábát. Hogyha nektek van kutyusotok, és kötöttetek már, vagy horgoltatok neki bármilyen ilyen kutyadarabot, én nagyon örülnék, hogyha megírnátok nekem a kommentben, hogy nektek mik a tapasztalatotok vele, vagy hogy teljesen felesleges, vagy nem is tudjátok ráadni, vagy mindig leveszi magáról. Tehát, hogy ezzel kapcsolatban nagyon-nagyon szívesen várok minden megjegyzést. Ahhoz képest, hogy milyen sok mindennel készültem, tulajdonképpen 1 órán belül vagyok, aminek én most egyébként nagyon-nagyon örülök. Egy picit féltem, hogy ilyen óriási, hosszú, maratoni, 1,5 órás podcast epizódot fogok készíteni, de valamennyire azért örülök, hogy nem így lett. Én remélem, hogy azért élveztétek ezt a mostani szeptemberi összefoglalót, és remélem, hogy várjátok a következő videót is, amiben pedig már az őszi téli tervezésről lesz szó. Találkozunk legközelebb is. Thank you.